Sziasztok! Szeretnék gyorsan mutatni nektek egy pár alternatívát arra nézve, hogy amikor ugye ülő munkát végzel, egész nap ücsörögsz, akkor hogyan tudod a különböző lábtartásaidat cserélni annak érdekében, hogy a csípő ne zsibbadjon el, hogy a piriformis izom ugye idővel ne nyomja esetleg az ülőideget is, akkor ezáltal ugye a farizomban, a fartáékon, illetve lábasugárzó zsibbadász fájdalmat fog ez okozni. Úgyhogy megmutatom, hogy mire figyeljél üléskor, illetve hogy milyen ülőpozíciókkal tudod a csípőt ülés munka közben is akár picikét megnyújtogatni. Jó? Az első szabály, amire nagyon figyelje, hogy minél kevésbé legyen az, hogy az ülőpozíció érinti a combhajlító izmokat is. Tehát ugye általában, hogy szoktunk ülni valahogy így, meg előre görnyedve, meg nem tudom, hogy az lenne nagyon fontos, hogy arra figyelj, légy szíves, hogy sokszor üljél ki napközben a széknek egészen a szélére, a peremére, és úgy próbálj meg ülni, hogy csak az ülőgumó érintse ugye a széket, és az arra terhelje. Jó? Ugye figyelsz arra, hogy a köldöködet behúzod, mintha a falnál mérnének, szépen kihúzod magad, a vállakat hátra lefelé irányba tartod, jó, lapockákat hátra lefelé irányba összehúzva tartod, állat hátrahúzva tartod, és akkor szépen ez a csuklyásizom felső rostjai, ugye nyakizmok, szalagok föl tudnak itt szabadulni, ugye egy kicsit lazábban tudod őket tartani, illetve ugye a deréki szakaszon pedig ezt a görbületet, lordózist érdemes megőrizni, ugye ülő pozíciónál is. Ezt nyilván egész nap úgyse fogod tudni tartani, de néha, amikor eszedbe jut, vagy akár egy telefonon beállítod a telefonodon a jelzést, és akkor egy pár percen keresztül legalább próbáld meg ezt a pozíciót megtartani. Jó, és akkor mutatok pár olyan pozíciót, ahol pedig ugye, ahogy említettem, a csípő, tehát a farizom, a csípő hajlító izmoknak a nyújtását tudod tulajdonképpen elvégezni munka közben is. Jó, az egyik pozíció az, hogy kinyúlok a széknek a szélén, hogyha az egyik lábamat szépen ide hátra beteszem, bedugom több irányból. Jó, és akkor így fogok dolgozni, mondjuk tegyük fel, hogy itt van nem tudom, a számítógépes asztalom. Jó, ugye ez itt a csípőhajlító izmot szépen fogja nyújtott állapotba tartani, és ezt a lábtartást szépen cserélve. Jó, aztán combnak a közelítő izmai, amik szintén ugye befolyásolja egyrészt a csípődnek a mobilitását, másrészt pedig ülő pozícióban megrövidülésre hajlamos. Összeteszem a két talpamat, szépen szétdöntöm a térdemet, és hagyom, hogy ezek a közelítő, combközelítő izmok ugye nyújtott állapotban legyenek, és így is tudom végezni a munkámat az asztalnál. A farizom nyújtására, különösen aki piriformis szindrómára hajlamos, tehát ugye ott a csípőben letapadó rövidülő izmok miatt fartáék, illetve lábasugárzó zsibbadás fájdalom. Jó, annak ajánlom különösen, de mindenkinek, hiszen a csípőmobilitást fönn tudod vele tartani. Fölteszed az egyik bokádat a másik térdedre, ugye itt a farizom, főleg a kifele forgató izmok a farizomban nyújtás alatt vannak ilyen pozícióban, és akkor akár még egy picikét rá is dőlhetsz. Jó, mutatom, hogy ugye akár még egy kicsit előre is dőlhetek. Nyilván próbáld meg ezt szép tartással, egyenes háttal, ugye ezzel a behúzott köldökkel, stb. Hátrázált lapockákkal, tehát ne így azért, jó, hanem próbáld kihúzni magad, és érezni fogod, hogy a farizom szépen ebben a pozícióban is nyúlni tud. Jó, ezt a hármat biztos, hogy fogod tudni használni, és ugye arra érdemes még figyelni, hogy minél többet napközben fölállni, minél többször, amikor csak teheted sétálni, akár hogyha mondjuk egy telefonba vagy éppen benne, akkor azt mondjuk állva vagy mozgásban tedd meg, ne pedig egy görnyedt ülő pozícióban ezekre tudsz figyelni. Szép napot kívánok neked, vigyázz magadra!